Hi, good people. I am Didi, and I welcome you to week 9 of the 366 Days of Goodness Challenge. The topic this week was heart hugs. It was inspired by the Happy Heart Hugs Day, which we celebrate on the 28th of June, and which was established by the esteemed Archibald Flowerford Brindleton, or Archie in short, an incredible French bulldog in Canada. You can check his website in the description of the video. In his honor, this week I was searching only for fluffy ones. Check them out. It's Monday and I'm in the local park looking for the very first fluffy one this week. Őt Mukinak hívják. Valójában a neve ennél jóval hosszabb, mert elég sok minden más néven is szoktuk hívni. Szoktuk még hívni Zergénének. Ugyanúgy szokott ugrálni az egyik szikláról a másikra. Aha. 8 éves, és ő egy puli. És ugye a pulinak ennél hosszabb szokott lenni a szőre, ez most, amit látsz, ez a nyári bundája. Télen ilyen hosszabb és ilyen rasta frizurája van neki, csak aztán nyárra mindig levágjuk. Muki nagyon kedves, a vakírgatást nagyon jól ki tudja kényszeríteni. Mi is tanultunk tőle, hogy kell odabújni, hogy vakírgass még. És azon kívül nagyon jóba vagyunk leszámítva, hogy néha sokat ugat. Általában a legrosszabb pillanatban, amikor alszunk, akkor szokott ugatni. Nem egy barátkozós típus. A másik kutyákat azt így általában így inkább ilyen megpróbálja elkergetni, vagy legalábbis mindig hangos ugatással üdvözli, és megijed a többi kutyától, és inkább elszalad. Szóval így barátkozik a többi kutyával. It's Tuesday and I'm sitting on a bench in the park, just about to go and find the fluffy one today. Őt úgy hívják, hogy Zoli. 3 hónapos kora óta, és most 10 éves. Azóta együtt vagyunk. Én vagyok a nagymamája. Följött hozzánk a második emeletre, 3 hónaposan, és valahogy ráérzett, hogy itt jó helye lesz. Nem tudtuk ki a gazdája, kiírtuk ugye, hogy aki keresi a kutyát, de nem keresse senki, és így befogadtuk. A legnagyobb boldogság. Egy méltóság teljes. Nyugodt, csavargós, és nem egy lelkesen szerető kutya, ő titkolja az érzelmeit. Nem az, aki odarohan és rámugrik, ha megjöttem. 10 év alatt nem csináltam. De ügyes. On Wednesday, I am back in the park in search for the very fluffy one today. This is Buddha. He's a Magyar Vizsla, a Hungarian. He's 4.5 years old. We adopted him here in Budapest with my boyfriend because this was a debate that we had. We both liked Vizslas very much, but also I've worked with animal organizations back in Greece, so it was important to me that we adopt. And we found a really good middle solution, a very good organization here in Hungary called Vizslamentes, and we adopted him from there. It's been a really good experience. He was the first dog for me. I could never imagine that it's this nice. He's very sweet. He's very, very playful. He likes people. He likes people more than dogs, actually. He likes to play a lot, and he's very cuddly, and this is a characteristic of the breed as well. So they are called Velcro dogs. Oh. So they really like to be next to you. If you are in the couch, they want to be in the couch next to you. If you're in the bed, like everywhere you go. And if you stand up to go to the other room, they would come with you. So he's like that. And for me, what's shocking is that he's very, very, very expressive. So I never knew that you can communicate this much with a dog. He can really express what he wants. And I remember when we had some like late night studying and we were until late with the lights and everything, he would just put his head out of his bed and go like, oh! And it was very clear that he was saying like, okay, stop it. Yeah, it was amazing to me. He's a lot of fun and quite easy to train. We had no experience.
organization. They connected us with a trainer. That was the best decision ever. They're smart and they need to occupy their brain, and they're very active dogs as well, so they need to get their energy out but also tire their mind. The park is our haven this week, and I'm back on Thursday to find yet another gorgeous fluffy one. Babér, március 29-én hoztam haza, akkor volt 8 hetes. Őt azért vettem, mert pszichológus hallgató vagyok, és dolgozni szeretnék majd vele. Terápiás kutya lesz, úgyhogy direkt úgy választottam ki, hogy a temperamentuma meg a személyiségének megfeleljen. Nagyon barátságos nyilván, egyszerre aktív és nyugodt, igen, és nagyon emberközpontú. Nagyon szeret tanulni, nagyon nyitott a világra, 3 hónaposan már metrózott. Miután megkapta az összes oltását, azután én már mindenhova hordtam magammal most is ugye folyamatosan, amikor csak lehet együtt vagyunk. Eljárni tanfolyamra, van 2 vizsga, amit le kell tennie, de pont most találtunk egy helyet, ahol már el is kezdheti akár felkészülést, meg járunk oviba ugye, találkozzunk másik kiskutyákkal, meg ilyen vicces feladatokat csináljon, meg én is tanítom minden nap. Vele. Igen. On Friday, the very happy Heart Hugs Day, I am not anywhere else but in the park, and I'm looking for the one, the fluffy one today. Sziasztok! Szia! Milyen nevetek? Ő Bagett, én pedig Péter vagyok. Hát nagyon-nagyon örülök. És mióta vagytok egymással? Valamivel több mint 9 éve. Korábban a párom kérte ajándéknak, hogy szeretne egy kutyát, és kinézte, hogy egy Jack Russell-t szeretne mindenképpen. És utána ismerősöknél körbenézett, hogy kinek van Jack Russell, és utána fényképről kinézte, hogy pont őt szeretné. Úgyhogy így volt az, hogy 9 év áprilisban találkoztunk vele, amikor ő 3 hónapos volt. És milyen a karakterje, hogyan viselkedik? Ő... Meg én tudom, hogy nagyon ilyen sok energiája van, és 1,5 éves koráig igazi rossz csont, úgyhogy mindent megrág, mindent lekerekít, ami szögletes, és az elején nagyon nehéz volt lefárasztani. De mivel ő egy szuka, a Jack Russell szukára nagyon jellemző, hogy gazdicentrikus, tehát az neki a fontos, hogy a gazdival lehessen. Maradj itt maga, egy picit üljél. És illetve, hogy így védje a területet. Úgyhogy ő más kutyákkal nem nagyon barátkozik, hanem inkább emberekkel barátkozik. Mi van? Allergiás különben, elég sok minden ilyen pollenre, meg mindenféle virágra, meg fűre. Úgyhogy valamikor így viszket a nózia. Úgyhogy ez a temperamentum, hogy emberekkel barátkozik, megy kunyerálni, körbeszaklászni kajáért, nagyobb kutyákat megtámadja, mert fél tőlük, és hogy különben munkakutya, vadászkutya, tehát hogy elég jól idomítható, és elég jól végrehajtja a parancsokat, meg szót fogad. De hogy makacs is, tehát hogy az elején nagyon sok türelem kell hozzá. Nagyon köszönöm szépen. Készültem egy ilyen kis valami nektek lesz. Köszönjük szépen. Nagyon szívesen. Köszönjük. On Saturday, I am back in the park and I'm looking for today's fluffy one. Hello, szia! Szia! Milyen nevet először neked? Gergőnek hívnak. Gergő, örülök, én Didi vagyok. Én is örülök. És milyen neve ez a gyönyörűségnek? Őt úgy hívják, hogy Saci, és amit most csinál, azt mi úgy hívjuk egymás között, hogy Simi-Simi, mert ilyenkor bejön a lábam közé, és nagyon szereti, hogyha masszírozom. Ő egy... Fordulj meg, Saci! Fordul. Ő egy óriás schnauzer, ülj le, csüss le. Ő egy óriás schnauzer, és mikor volt 4 éves? Tegnap előtt volt 4 éves. Ó, akkor boldog szülinapot! Imád igazából mindenkit, egy törpes schnauszerünk volt, és mellette nőtt föl,
és valószínűleg pont emiatt nagyon szereti a kiskutyákat, de igazából mindenkit, tehát a gyerekeket, hát amikor idejöttél, láttad, hogy hozzád is egyből oda ment, szereti a gyerekeket, az embereket, egy kicsit tud angolul is. Azért vezettem ezt be, hogy amikor turisták jönnek velünk szembe, és a Saci fut feléjük, hogyha angolul mondom neki, hogy ne menj oda játszani, akkor látom a turisták arcán is, hogy hú, akkor megnyugszanak, hogy ez a kutya nem bántani akart minket, hanem csak játszani valójában. És általában a vége az szokott lenni, hogy akkor utána közös fotózkodás a kutyával, simogatják őket. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon barátságos. Hát igazából olyan, mint a nagykönyvben meg van írva, hogy az óriás snauzer végtelenül ragaszkodik a gazdájához. Azt lehet rá mondani, hogy egy gazdás kutya, és viszont hihetetlenül nyugodt. És az erejét azt igazából csak a legvégső esetben veszi elő, akkor is először csak mutatja egy morrantással. Volt erre sajnos alkalom, hogy valaki majdnem megtámadott, és Sacinak köszönhetően nem sikerült neki, de egy nyugatás volt, és az illető az úgy helyre rakta magában a helyzetet, és ott hagyott minket. 4 éves, és úgy viselkedik, mint 3 hónapos korában, tehát hogyha elkezdek neki fát dobálni, akkor leültetem, csak akkor futhat, hogyha először leült, utána eldobom a fát, és akkor ugyanúgy sípol ilyen iszonyatos vékony hangon, mint kiskorában. Körülbelül, mikor legutoljára mértük, akkor 48 kiló volt, és lány létére mértük, azt hiszem, hogy 3,5 centivel nagyobb a fiú standardnél. Tehát még a snauzerek között is nagynak számít. Nagyon köszönöm szépen a beszélgetés is, és von nekem egy kis valamit. Köszönöm szépen. Csak hogy egy ölelés szabad? Jó, persze. Köszönöm szépen. Nem, hát ez Köszönöm szépen. On Sunday, let's see who is going to have the last bark. Sziasztok! Hello! Milyen nevetek? Én Anna vagyok, ő pedig Amon. De jó, nagyon örülök. És ő milyen fajta? Mert hasonló egy picit a magyar vizslahoz, viszont szerintem nem az. Igen, ő egy spanyol fajta, az a spanyol neve, hogy Podenco, és azon belül is ő a magyarra fordítva andalúziai kopó. De egyébként ez a Podenco egy ilyen összefoglaló név, és van Kanári-szigeteki, meg andalúziai, meg ibizai, meg mindenféle fajtája ennek a kutyafajnak. És ő andalúziai. Gyönyörű. Igen, de nagyon hasonlít a vizslához. És mióta vagytok együtt? Hát most már ezen a nyáron lesz 2 éve. És ő Akkor egyébként még fiatal. Fiatal, de már pont tinédzser, 2,5 éves, úgyhogy nagyon éli a tinédzser éveket. Akkor úgy is viselkedik? Úgy is viselkedik, igen. Tehát ez nem egy tipikus jelenség, amit most itt láttam, hogy ilyen nyugodtan fekszik, meleg van, meg itt van a kis kaja, és azért, de egyébként rohangál állandóan. És milyen a temperamentusa? Az a fajtának, meg neki is. Alapvetően olyan szempontból szerencsés fajta szerintem, hogy ők agarakkal rokon fajok, és ugye hát az agarakkal szemben tévhit az, hogy nekik nagyon sok mozgás kell, de valójában ez nem igaz, mert a legnagyobb kanapé kutyák a világon, és ők meg pont egy ilyen köztes, hogyha ki tudunk ide jönni a szabadba, akkor fut nagyon-nagyon sokat, de otthon meg nagyon nyugodt. Tehát otthon ilyen agaras, kint meg sokkal többet mozog, mint egy agár. Köszönöm szépen mindkettőnek, és most van nekem egy kis valamit nektek. Nem kaja, nem kaja sajnos. Odaadok nektek. Köszönöm szépen, köszönjük szépen. Ezt nem mond? Ó, nagyon aranyos. Köszönöm szépen. Here is the moment to say a big, big thank you to all the gorgeous fluffy ones and their owners
Without them, this video wouldn't have been possible. And big thank you to all of you that are watching and spreading the good. Without you, this journey wouldn't be possible either. That was all for this week. If you still haven't hugged or told all your beloved Fluffy, and not only once, how much you love them, go on and do it right at this moment. See you next Sunday. Till then, and always, smile and do good. Which we celebrate on the 28th of June. Archibald Flowerford, Brindleton, and to which if you still haven't hugged or told them how much you love them, if you still haven't hugged or told them without you, this journey wouldn't have been possible either. No, it wouldn't be possible. Okay. On Sunday, let's see who's gonna have the last bark.